Hát az egészen biztos, hogy mai négy vendégünkből három számára a holnapi nap különös jelentőséggel bír, és az is egészen biztos, hogy kampányolni a szó klasszikus értelmében hármójuk közül csak egy fog a következő hónapokban, az, aki holnap győztesnek minősül. Hogy az melyikük lesz, Karácsony Gergely, Kálmán Olga vagy Kerpeth Fronius Gábor, ezt még meghagyjuk önöknek, hogy eldönthessék, holnap délig megtehetik. Mi viszont itt lehetőséget adunk a mai műsorban, hogy egy utolsó, a kampányhoz tartozó beszélgetésen részt vegyenek mind a hárman. Jó estét kívánok, tiszteltel köszöntöm önöket. Ez itt az Egyenes Beszéd, én Rónai Egon vagyok, és Karácsony Gergellyel kezdjük. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Úgy alakul a kampány, és olyan lett a kampány, ahogy számított rá? Vagy az, hogy megjelent például Kálmán Olga egy kihívó a DK részéről, amely korábban ön támogatta, az egy egészen más kampányát tette az ön számára is, ezt az összecsapást, ami itt zajlik önök között? Hát mássá tette, és ebben az értelemben sokat segített. Azt gondolom az, hogy az a fantasztikus hír, hogy már 60 ezer környékén van a részvétel, és ugye még mindig van egy fél napunk. Azt, hogy rendkívül értékes vitáink voltak, és itt szeretném megköszönni az ATV-nek is, hogy lehetőséget biztosított arra, hogy itt élő tévéműsorban is vitatkozzunk. Ezek mind-mind annak a politikai fordulatnak a részesei, amelyeket szerintem már rég el kellett volna indítanunk az ellenzék oldalon mindenképpen, ami arról szól, hogy elkezdünk másféleképpen politizálni, és sokkal közelebb engedni a polgárokat a politikai döntésekhez. Én nem tudom, hogy mi lesz az előválasztás eredménye, de egyrészt én nagyon-nagyon élveztem ezt az elmúlt pár napot, nagyon elfáradtam, tegnap például 23 kerületben voltam, 23 kerületi problémáról beszéltem, és végigjártam a várost, utaztam vagy 160 km Budapesten belül különböző eszközökkel, tehát, de ez egy olyan édes fáradtság, amit az ember nagyon szeret, de nem csak ezért is, hanem azért is, mert én abban az értelemben mindenképpen győztese vagyok ennek a folyamatnak, hogy azt hiszem 2013-ban először a saját pártomnak mentem az idegeire, hogy szerintem előválasztást kéne tartani, és fertőztem meg. Utána, amikor a Párbeszéd képviselte ezt az álláspontot, aztán a szocialistákat sikerült meggyőzni, aztán a Demokratikus Koalíciót is, a Momentumot is, olyan pártokat is, akiknek most van jelöltjük az előválasztást. Saját édesgyermekének tekinti az előválasztást? Hát, egy picit igen. Megmondom őszintén, én nem... Akkor az mekkora pofon lenne, hogyha nem önnyerné? Nem lenne pofon, nem, mert ez ebben az értelemben én ezt nem magamra találtam ki. Az élet azt hozta, hogy az első budapesti előválasztás sorozaton, hiszen ne felejtsük, hogy volt már egy választás, én is elindulhattam, ez egy érdekes, bizonyos szempontból véletlen. Én nekem az az énem, ami az ellenzéki politikát nagyon régóta arra készteti, hogy legyen a pártok között párbeszéd, legyen együttműködés, becsüljük meg egymás értékeit, és adott esetben, hogyha vannak vitáink, akkor azokat ne úgy döntsük el, hogy bezárjuk az ajtót, és akkor azt mondjuk, hogy ki az erősebb, vagy ki a gyengébb, hanem döntsék el ezt a választópolgárok. Biztosan ebben az értelemben ez nekem nem, semmiképpen nem tud vereség lenni ez a választás, és azt is gondolom, hogy ez annyira, tehát tényleg látni az embereket, hogy tömött sorokban állnak idősek, fiatalok a melegben és türelmesen, látni azt az elképesztő mennyiségű munkát, amit az önkéntesek, a pártok és a civil szervezetek önkéntesei elvégeztek azért, hogy ez meg legyen szervezve, ez nem kis dolog ám egy megszervezni egy ilyen rendszert, ebben elképesztően sok önkéntes munka van, és mind-mind ez visszahozza azt a demokratikus szellemet, amit annyira hiányolunk, fájon hiányolunk az elmúlt 9 év politikájából. A Tibort adó kapcsán mondta, hogy be kell fejezni azt, hogy vannak tabuk, amikről Igen. nem beszélünk, és amikről nem beszélünk a polgárokra. Tibort adóról majd még váltunk pár szót, de tud még mondani olyanokat, amiket, hogyha ön lenne a főpolgármester, ilyen módon megnyitna, hogy legyen széles nyilvánosság előtt kitárgyalva, megbeszélve, mondják el a polgárok, hogy mit gondolnak. Persze, önmagában az előválasztás lebonyolítás, és abból beleálltunk, megtöntötte azt a tabut, hogy nem lehet az emberekre rábízni a döntéseinket. Önmagában az, hogy micsoda tétje van ennek a választásnak, és lehet látni a Fidesz részéről is, tehát ők azért nagyon készülnek, amíg úgy látszott, hogy én vagyok az együttműködésnek a jelöltje, én tényleg elképesztő mennyiségű támadást kaptam, tehát lehet látni, a Fidesz is tudja, ez nagyon fontos, és ne felejtsük el, 2006 óta van egy tabunk. 2006 óta, az önkormányzati választás óta, mióta Fidesz minden választást megnyert, van egy tabunk, hogy a Fidesz nem lehet legyőzni. Most
ezen a főpolgármester választáson, aminek nagyon nagy politikai súlya van, nem ér fel egy parlamenti választással, de közelít ehhez. És persze nyilván nem becsülöm alá az önkormányzati választásokat a vidéki nagyvárosokban is. Ez is egy tabu. A Fidesz azt mondja, hogy leválthatatlan, és ezt szugerálja a fejünkben, és ezért alacsony a részvétel. Ez is egy tabu. Aztán az is egy tabu, hogy nem lehet megváltoztatni azt a helyzetet, amiben ma Budapest van, hogy gyakorlatilag meg kell köszönnünk a főpolgármester úrnak, erről beszélgettünk az adás elején, hogy még egyáltalán van főpolgármester választás. Meg kell köszönnünk azt, hogy... Ez ugye a nyílt levelében szerepel, hogyha ő nem lenne, nem is lenne. Na jó, de hát ez... Na, pont ez az, ami elfogadhatatlan. És ez is egy tabu, amit a Fidesz mond, hogy érjük be azzal a kevéssel, amit kapunk, örüljünk annak, hogy a BKV igaz, hogy csak fele annyi támogatás, mint korábban, de azért mégiscsak kap valamit, valami csúrany cseppen. Ugye ez a szocializmus logikája volt, meg általában a diktatúráké, hogy dörgölőzzünk egy kicsit a jó királyhoz, és akkor hát, ha majd kapunk egy kis szalonnát. Tehát ez is egy tabu. És az is egy tabu, hogy nem lehet megadóztatni az óriás szupervagyonokat. Meg lehet adóztatni. És Tarlós István egyébként ebben a bizonyos nyíltevelében tulajdonképpen elismeri, amit mondok, az igaz, mert én mindig arról beszéltem, hogy ezt az adót a kerületek tudják kivetni. Ő azzal támad engem, hogy az a fővárosnak nincs ilyen joga. Hát én sosem mondtam, hogy a fővárosnak van ilyen. Egész pontosan. Na de azt hogy fogja elérni, hogy mondjuk egy kormánypárti kerületvezetés bevezesse azt az adót, amit mondjuk az ellenzéki kerületvezetések bevezetnek? Azt fogom elérni, hogy nem lesznek kormánypárti kerületi vezetők. Egy se? Hát nézze, ha rajtam múlik, én minden meg fogok tenni azért, hogy Budapesten változás legyen, és nincs Budapestnek olyan szeglete, ahol azoknak az ellenzéki pártoknak, amelyek ma nagyon közel vannak ahhoz, hogy leüssék a politikai megállapodást a választókerületekben és a kerületekben, ezeknek mindenhol többsége van. Tehát Budapesten mindenhol lehet nyerni, és nincs vesztes körzet. És ez is egy tabu, hogy igenis nem lehet arra az ellenzéki politikát beállítani, hogy akkor egymással futunk versenyt, és azt nézzük, hogy ki a legsikeresebb vesztes. Nem, ilyen nincs. Most mindannyian győztesek kell, hogy legyünk, vagy különben eljátszunk egy történelmi lehetőséget, és akkor szerintem ezt az egész politikai elitet el fogja sodorni. Gyorsban konkrétumokra azt mondja Tarlós István, hogy Csepel északi részére olva erdőt ígért, nem lehet építeni semmit, az magánterület különben is. És vegyes, oda erdőt aztán végképp nem fog tudni telepíteni. Ez egy vegyes tulajdoni terület, és egyébként szeretném mondani Tarlós Istvánnak, hogy az ő előterjesztése volt 2012-13 fordulóján Budapest városfejlesztési stratégiája, és egyébként ezt az ötletet én onnan vettem. Ez egy kiváló anyag egyébként. Annak idején minden figyelem, Karácsony Gergely megdicsérte Tarlós Istvánt. Nem Tarlós Istvánt, hanem a Budapest 2030-ig szóló várospolitikai stratégiát dicsérte meg, amit mindenki megszavazott akkor a fővárosi közgyűlésben, és semmi, de semmi nem valósult meg belőle. Akkor miért mondja Tarlós István, hogy ez nem lehetséges? Azért, mert kampány van, és pontosan tudja azt, hogy a budapestiek sokkal több zöld felületet szeretnének, pontosan tudja azt, hogy ő az elmúlt 5 évben különösen, de talán az elmúlt 9 évben is nagyon kevés eredményt tud felmutatni, ahhoz képest, hogy ő 9 éve főpolgármester, rengeteget foglalkozik az ellenzékkel, egyébként velem a legtöbbet, sorolja fel inkább az eredményeit. Ezt üzenem Tarlós Istvánnak. Ne azzal foglalkozzon, hogy mit lehet és mit nem az ellenzéki javaslatokból, és ne őket pocskondiázza. Sokszor egyébként tényleg azt gondolom, hogy olyan övön aluli színvonalon, ami még hozzá sem méltó, hanem azt mutassa meg, hogy mit tett az elmúlt 5 évben Budapesten. Liget projektön harcolt Zugló polgármestereként, annak megvalósulása ellen mégis elkezdődött. Most az UNESCO emelte fel a szavát, és követelő, hogy állítsák le, hogyha ön főpolgármester lenne, lennének olyan projektek, amiknek a leállítását valamilyen módon el tudná érni, még akkor is, hogyha nem egy főpolgármesteri döntés? Hát például a Liget projekt azért érdekes, mert a jelenlegi jogszabályok szerint az, hogy a Ligetben pontosan mi épülhet, ezt a fővárosi közgyűlés által megalkott építési szabályzat, a Városliget építési szabályzat, VÉSZ, ez a neve egyébként, na mindegy. Szóval az határozza meg. Itt például a fővárosi közgyűlés tud lépni, és vannak olyan beruházások egyébként, pont az északcsepeli beruházás. Ugye az a probléma, hogy ott egy lopakodó olimpia épül. Tehát ott lehet, hogy magánterületen, de hát ugye a kormánynak ez ugye, nekik nem probléma, nekünk probléma legyen. Ott gyakorlatilag azt a lehetőséget, hogy létrehozzuk ott Budapest legnagyobb parkerdejét, amire egyébként a Ferencváros, tehát a belváros és a csepeli és a Pest Erzsébeti lakótelepi polgároknak egy óriási kikapcsolódás lehetőség lenne. Ott jelenleg atlétikai csarnokot építenek, vadvízi evezést csinálnak, ott, ahol egyébként lehet evezni, csak ugye másféle módon. Hát 2032-ben, ha lesz Budapesten olimpia, ugye úgy hírlik, hogy van egy ilyen csendes terv. Na jó, de hát Stikában nem, kell egy ilyen. De Stikában nem lehet olimpiát. Ja, tényleg jut eszembe, ha ön főpolgármester lesz, akkor támogat egy 2032-es olimpiát? Én azt támogatom, hogy erről legyen őszinte társadalmi párbeszéd, és Budapest népe dönts el, hogy akar-e olimpiát, vagy nem akar olimpiát. Stikában a budapestiek háta mögött olimpiát csinálni nem lehet, sőt,
egyszer már a budapestiek azt mondták, hogy nem kérnek belőle, és most olimpia nélkül elkezdik szervezni az olimpiai infrastruktúrát, és egyébként alárendelnek bizonyos várospolitikai döntéseket ennek. Például az új híd, a Galvani híd, nincs olyan közlekedési mérnök, aki ne tépné a haját, hogy azt a hidat nem oda kéne építeni, ugyanis ott nem lakik senki. Ezzel szemben az albertfalvai híd összekötne nagy lakótelepeket és komoly forgalmi dolgokat tudna megoldani. Szóval. Nem válaszolt a Liget projektre. De válaszoltam. Meg tudja állítani? A Városliget építési szabályzat módosításával meg lehet állítani. Ugye volt egy időszak, amikor egyik épületnek sem volt építési engedélye, most kétségtelenül van, de azok a civilek, akik a jog minden lehetőségét kihasználva blokkolták ezt a folyamatot, remélem, hogy eljutnak odáig, hogy újra visszamondják. Van egy elképzelése a közlekedési alapjövedelemről. Ez nekem őszintén szólva nem tűnt túlságosan kiérletnek. Erről mi már beszélgettünk itt, mert hogy nem gondoskodik azokról, akik nem kifejezetten autósok, vagy nem kifejezetten a tömegközlekedést, a közösségi közlekedést használják, gyalogosokról, kerékpárosokról. Van ebben valami erőrelépés, vagy most nem volt idejük azzal, hogy foglalkozzanak a tervel magával, most kampányoltak? Nem, ez egy filozófia, ami arról szól, hogy mindenki a városban közlekedni akar, és mindenkit támogatni kell abban a szándékában, hogy közlekedni tudjon, és elsősorban abban az irányban ösztönözni, hogy ezt olyan módon tegye, ami a közösségnek jobb. Nagyon nehéz ezeket kiszámolni, mert nem tudjuk az adatokat. Tehát az, hogy Bécsben hány éves bérlet van, azt lehet ki le lehet szedni a bécsi honlapról, az, hogy Budapesten mennyi van, ezt igazából csak kiszámolni tudjuk. Tehát nincsenek adataink ahhoz, hogy rendes kalkulációt csináljunk, de ez a fajta megközelítés a közlekedési szakmai politikában ez egyre népszerűbb elképzelés, és azt gondolom, hogy kell megint egy tabu. Tehát kell egy kicsit kinyitni ezeket a vitáinkat, hogy olyan városunk legyen, amit sok vita után, hiszen nagyon különböző emberek élnek ebben a városban, idősek, fiatalok, kutyások, akik utálják a kutyákat, akik bringáznak, akik utálják, hogy bringáznak az emberek, mindenféle ember él ebben a városban, akkor tudunk jól várospolitikát csinálni, ha nagyon sokat beszélgetünk, és ehhez ki kell nyitni bizonyos kérdéseket. Még ez azt is jelenti, hogy lesznek, hogyha ön lesz a főpolgármester Budapesten például népszavazások? Olyan kérdésekben, ahol fontos megkérdezni az embereket? Én ezt nagyon fontosnak érzem. Ennek vannak ugye a klasszikus jogi formái, tehát amit a törvény előír, de például van egy madridi példa, nagyon sokan átvették, ahol Madrid város tulajdonképpen egy nagyon védett informatikai rendszeren keresztül folyamatosan szavaztatja meg a polgárait, és akik nem használnak internetet, azok pedig elviszik. Tehát magyarán akkor van Budapestnek esélye talpra állni, és erről szól az előválasztás is, hogyha elkezdünk másféleképpen politizálni, és sokkal inkább egy közösségi elvű döntéshozatalban gondolkodunk, nem csak egyszerűen vissza kell állítani a demokrácia korábban megsérült intézményét, hanem újakat kell létrehozni, mert a 21. századi városokban az embereknek van igényük arra, hogy beleszóljanak a városok jövőjébe. Tehát én nagyon-nagyon sok módon bevonnám az embereket a döntésekbe, legfontosabb döntésekben pedig népszavazást írnék ki. Az ott egy vers van előtt? Igen, és azért látom a formáját, igen, a papírnak, az egy versforma, az mi? Én ma végig látogattam a legtöbb szavazós sátort, és fantasztikus beszélgetéseken vagyok túl. Egy hölgy, aki egyébként rám szavazott, de alapvetően az összefogást szeretné, írt egy verset, és azt kérte, hogy juttassam el a másik két jelöltnek is, és mivel tudom, hogy jönnek most utánam, ezért ha nem haragszik, nem akarom postásként használni, csak odaadnám, hogy adja oda nekik. Mindenki elvisz egyet. Elmondanám az utolsó, ha még belefér az időnkbe, csak az utolsó versszakot. Összefogva bátran dolgokat végezni, válvetve így hárman jövőt építeni. Ezt üzeni ez a hölgy, és szerintem nagyon sok választópolgár, aki most különböző mértékben lelkesedik egyik vagy másik jelölttel kapcsolatosan, el fogja fogadni ennek az eredményét, mert tudja, hogy ez a budapestiek közös döntés, és azt fogja kérni, hogy mi hárman, illetve a mögöttünk lévő politikai pártok közösen dolgozunk azért, hogy Budapestet megváltoztassuk. Én biztosan, ha én leszek a győztes, akkor is, ha nem én leszek, akkor is minden erőmmel azon leszek, hogy ezt a város megváltoztassuk. Ez egy pompás zárszó, ráadásul holnap este találkozunk, ha ön nyer. Onnan lehet tudni majd, hogy találkozunk, ha ön nyert vagy sem. Köszönöm szépen. Remélem találkozunk. Én is köszönöm.